célba érkezéskor még nem volt hivatalos végeredmény. Köszöntöm Önöket! A versenyigazgatóság tegnap éjszaka Szalai Balázs kezdeményezésére plusz 10 órás büntetéssel sújtotta azokat, akik csütörtökön éppen a szervezők utasítására az eredetileg kijelölt cél előtt letértek a pályáról. Ez több mint 60 autóst érint, közöttük az addig 12. Palik Lászlóékat, akik azonnal óvtak. Jó estét kívánok! Egy nagyon rossz ízű végjátéknak lehetünk tanúi itt Buenos Airesben, melynek a kirobbantója és áldozata is magyar. A történet ott kezdődött, hogy a Dakar elején úgy halt meg egy motoros, hogy a szervezők 2 napig nem találták. Mivel azóta több szakaszról is bebizonyosodott, hogy a versenyzők jelentős része számára teljesíthetetlen, az ASO, a versenyszervező francia cég félve egy újabb tragédiától kétszer is félbeszakította napközben a versenyt. Ezt tette legutóbb tegnap előtt úgy, hogy kb. 4-5 órával sötétedés előtt a mezőny nagy részét a táv 2/3-ánál kitessékelte, nehogy éjszakára is bent ragadjanak a veszélyesnek ítélt homokdűnéken, és a versenybíróság is kiszabott rájuk 2 óra büntetést. Tegnap este robbant a bomba. Szalai Balázs, akinek sikerült elérnie a célt, kérelmezte, hogy a kitessékelt versenyzőket, köztük Palik Lászlót súlyosabban büntessék meg. Igaz, hogy a te óvásodra változtatták meg az eredményeket most este? Mi adtunk be egy óvást a többiekkel közösen, akik tegnap végigértek a szakaszon. Mi adtuk be, vagy te adtad? Tehát ki írta meg az óvást? Az óvást azt közösen írtuk meg a D-maxos Isuzu-s emberekkel. Jó, én úgy tudtam egy korábbi elmesélésed alapján, hogy te voltál az, aki az óvást beadta. Mi kezdeményeztük, és mindenki egyetértett vele. Mi volt a kezdeményezés lényege? Az, hogy nem értettünk egyet avval, hogy azok a versenyzők, akik tegnap nem teljesítették a szakaszt, azok csak 1 órával kaptak rosszabb időt, mint a legrosszabb, aki teljesítette a szakaszt. És ezzel mi a baj? Ezzel az a baj szerintem, hogy elveszti a Dakar azt a jelentőségét, amiért van, a nehézségét, a versenyszellemét és az egészet, amiért mi ide jövünk. De a versenyt végül is még fényes nappal délután valamivel 4 óra után folyták le, tehát lehet, hogy nagyon sokan végigmentek volna, még csak nem kaptak rá lehetőséget. Még talán befejezte volna világosba valaki, de nem valószínű. Kértétek azt, hogy mekkora pluszbüntetést szabjanak még ki a versenyzőknek? Nem, mi semmiért nem kértünk, mi egyet kértünk, hogy gondolják át, hogy szerintük lojális-e fere azokkal a versenyzőkkel szemben ez a döntésük, amit hoztak, akik végigmentek a szakaszon. Mi ennyit írtunk összesen. A versenybíróság a kérésnek helyt adott, és ezzel a korábban kiszabott 2 órás büntetés mellé adott plusz 10 órával a magyar autósport egyik legnagyobb sikere, Palikék 12. helyezése vált semmivé. A Palik Darázsi 2-s a 21. helyre csúszott vissza, 1 helyezéssel így is megelőzik Szalaiékat, azonban megóvták az eredményt. A verseny szervezői a mai szakasz végeztével megtárgyalták Palikék óvását, és végül úgy határoztak, hogy bár visszafizetik az óvás díját, de elutasítják azt. Azaz érvényben marad a 12 órás időbüntetés mind a 60 autó számára, amelyet csütörtökön a rendezők kitereltek a gyorsaságéről.